A Ceglédi Kórház esetében a 460 millió forintot a központi sterilizáló gép és orvosi műszerek beszerzésére, valamint informatikai fejlesztésekre költhetnek. 646 millió forintból pedig sor kerülhet a jelenlegi épület bővítésére, meglévő részleg felújítására, egy új tömb kialakítására, a hotelépület teljes rekonstrukciójára, de a pavilonok teljes körű felújítása, a konyha és a mosoda építészeti és technológiai felújítása, közműhálózati felújítások is szerepelnek a tervek között, de forráshoz juthat a Nagykörösi Kórház is, ők 250 millió forintot fordíthatnak fejlesztésre.